Az ausztráliai Gold Coast a világ egyik legszebb tengerparti városa. Az évente megrendezett Hungaro Fesztivál több ezer látogatót vonz a környékre, és nem csak az ott élő magyarokat, de a magyar gasztronómiára és kultúrára kíváncsi más nemzetek tagjait is. Hatalmas bográcsokban rotyog a pörkölt, a pacal és a magyar standok kedvence, a lángos. Mint hagyományos magyar ételek, 15 ezer kilométerre az anyaországtól, az ausztráliai Gold Coaston. Megvettem az egészet a gyerekeknek, a unokáknak, a lányomnak, mindenkinek, mert nagyon finom, és nem fog sokáig tartani. Love it, it's beautiful. Az itt élő magyar közösség évről évre megrendezi a találkozót, melynek célja, hogy táplálja és erősítse a magyar hagyományokat. S mára az is, hogy megismertesse kultúránkat a kontinens nemzetiségekben bővelkedő népeivel. Nagyon sok nemzeti tesze jött be, nagyon szeretik a lángost, a gulyást, pacalt, mindent, amit főzünk, még eléállítunk itten, állnak itt a sorok, soha vége a sornak. Óriási sikert aratott az ünnepségen a néhány hónapja alakult, jelen pillanatban kizárólag hölgyekből álló pipacs néptánccsoport. Tagjai azt mondják, hogy lelkileg feltölti őket, ha a csodaszép magyar népviseletükben táncolhatnak, és eképpen is megmutathatják magyarságukat. Örülök, hogy összegyűlnek legalább egy évben egyszer ezen a rendezvényen, mert megvan akkor az értelme, hogy van a magyar fesztivál, hogy az összes magyar, vagy legalábbis aki itt van a környéken, Gold Coast és Brisbane-en összejön és találkoznak. A sok-sok mosolygós arc és az, hogy minden étel, sós vagy édes elfogyott aznap, az bizonyítja, hogy a Hungaro Fesztiválra az idén is rengetegen voltak kíváncsiak Ausztráliában. Mindent szerettünk volna besűríteni ebbe a fesztiválba, hogy az ausztrálok, akik jönnek, láthassanak néptáncot, népdalokat, árnyjátékot, próbáltuk Budapestet bemutatni. Az egyedülálló magyar kultúra ma már távol az ország határaitól, akár 15 ezer kilométerre is ismert és elismert. És ez nem csak a messzeföldön híres magyar ételeknek köszönhető, hanem annak a Gold Coasti közösségnek is, amely féltve őrzi és ápolja magyar gyökereit.